A mai videóban megtudhatjátok, miért a Halálsoron az egyik legjobb Stephen King adaptáció. És azt is elmondjuk, hogy pontosan mik a különbségek a könyv és a film között. Tartsatok velünk! Sziasztok! Stephen King könyveit nem könnyű megfilmesíteni, ezt sok-sok elbukott próbálkozás is bizonyítja, legutóbb például a Tűzgyújtó, amit nagyon lehúztak a kritikusok és a nézők is. Azelőtt ott volt még a Kedvencek temetője, amit többször is megpróbáltak filmre vinni, több-kevesebb sikerrel, de inkább kevesebbel. Viszont van egy film, ami nagyon-nagyon jól sikerült, és ráadásul egy magyar származású rendező írta a forgatókönyvet és rendezte, akit pedig úgy hívnak, hogy Darabont Árpád Ferenc. A könyv és a film címe a Halálsoron, és a magyar származású rendezőnek ez az egyik Stephen King adaptációja a három közül. Mivel ezen kívül még a Köd és a Remény rabjai című novellákat is megfilmesítette, azokat is nagyon sikeresen. A szerzőről. Stephen King neve valószínűleg a legtöbb ember számára ismerősen cseng. A Horror királya néven is ismert író 64 regényt írt eddig élete során, és még mindig aktív, ezen kívül 200 novellát, és összesen több mint 350 millió világszerte eladott példányt tudhat magáénak, valamint többszörösen ki volt tüntetve különböző díjakkal. És a legismertebb regényei az a Kedvencek temetője, a Tortúra, akkor Carrie, Christine és a Shining. És ezen kívül még sok-sok más nagyon jó regényt is írt, amik nem annyira ismertek. Nekem például az egyik nagy kedvencem a Lizzie története, a Lizzie Story, meg a Dumaki. Szinte minden történetét imádtam. Fenn, hogyha nem vettük volna még észre. Magánéletében meg milliókat adományoz kezdőíróknak, meg könyvtáraknak is. Ezen kívül van egy alapítványa is, amit a feleségével együtt alapított, ez szintén a rászorulókat segíti különböző ösztöndíjakkal. A felesége és a két fia is szintén írók. Történet. Paul Edgecombe börtönőr a Halálsoron dolgozik, ahol a halálra ítéltek töltik utolsó napjaikat. Egy napon behoznak egy hatalmas fekete férfit, akit két kislány brutális meggyilkolásával vádolnak. A férfiről kiderül, hogy különleges gyógyító képességei vannak, és a börtönőrben felvetődnek a kérdések, hogy ez az ember tényleg képes lenne ilyen brutális dologra. Közben megismerjük a Halálsor lakóit, és ahogy az lenni szokott Stephen King karaktereinél, a szereplők mind a szívünkhöz nőnek a maguk hibáival együtt. Paul Edgecombe pedig végül döntésre kényszerül, hogy kivégezzen egy olyan embert, akiről szinte biztosan tudja, hogy ártatlan. Szereplők. A főszerepben láthatunk olyan hírességeket, mint Tom Hanks, Michael Clark Duncan, David Morse, Barry Pepper, vagy pedig Jeffrey DeMunn. A zenéjét pedig Thomas Newman szerezte, aki olyan híres filmekben dolgozott, mint a James Bond Spectre vagy az 1917. Érdekességek. A Halálsoront 32 díjra jelölték, amiből 10 meg is kapott, szóval ez volt az egyik legjobb Stephen King filmadaptáció. Stephen King a Halálsoront folytatásos regénynek adta ki először, mivel Charles Dickens nyomdokaiba lépve kíváncsi volt, hogy boldogul a szűk időkerettel, amely megkövetelte, hogy havonta egy részt kiadjon. Darabont Árpád Ferenc egyike azon sikeres forgatókönyvíróknak és rendezőknek, akiknek sikerült jól filmre vinni Stephen King történeteit. Mindez pedig nem csak egy, hanem 3 alkalommal, ugyanis a Köd és a Remény rabjai című novellákból is sikeres filmeket forgatott. Maga Stephen King is azt nyilatkozta, hogy ez volt az egyik legjobb adaptáció, amit életében olvasott. Mr. Jinglesre egy igazi egeret használtak, amit betanítottak a különböző cirkuszi trükkökre. Michael Clark Duncan évekig apróbb szerepeket játszott Hollywoodban, aztán jött a Halálsoron. A film készítői tudták, hogy Tom Hanks-szel megvan a tuti befutó a főszereplőre, azonban szükségük volt egy ugyanolyan hiteles John Caffey-ra is, és fogalmuk sem volt, hogy kit választhatnának ki erre a szerepre. Igen, főnök. Tudok beszélni. Aztán egy napon Frank Darabontot felhívta Bruce Willis, aki azt mondta, hogy megtalálta Michael Clark Duncan személyében a lehető legjobb John Caffey-t, és igaza is lett, hiszen a fekete színész ezért az alakításáért a legjobb mellékszereplőnek járó Oscar-díj jelölését is megkapta. Amikor Duncan 3 héttel a forgatás megkezdése előtt aláírta a szerződést, felhívta az anyját, és örömében sírva mesélte el az anyjának, hogy Hanks-el lesz egy filmben. Stephen King természetesen maga is meglátogatta a forgatást, és ő is beleült az öreg füstösbe, ami ugye a villamosszék volt. Könyv versus film. A film a leghülyebb adaptáció eddig, amit láttunk. Szinte szóró-szóra követte a könyvet. Igen. Néhány apróságtól eltekintve tényleg nagyon-nagyon tisztelettel bánt Stephen King könyvével. Példát vehetnek róla
más rendezők. A Bárányok hallgatnak is ilyen volt, nem? Igen, az volt még egy másik, amelyik nagyon-nagyon közel ment a könyvhöz. Volt 2 olyan karakter, amit kivettek. Az egyik az ápoló, a Brad Dolan karaktere, aki az idős Edgecombot idegesítette a kerettörténetben. A másik pedig Curtis Anderson, aki az igazgató helyettes volt a börtönben. De viszont szerintem ezek kihagyhatók voltak. Így van. Volt egy dolog, ami pedig nem volt benne a könyvben, és beletették a filmbe, ez a zene volt, a Fred Astaire Cheek to Cheek című dala. Egy olyan fülbemászó dal, ami az embernek valahogy az agyában maradt, tehát ezt nagyon okosan kiválasztották. And my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek. Tehát a könyvben úgy volt, hogy ő elkezdte írni ezt a történetet, a kerettörténetben, elkezdte írni a visszaemlékezéseit, a filmben pedig ugye ez a dal volt, ami egy filmben hangzik el, ez volt az, ami hirtelen visszaemlékeztette a régen történtekre, amikor ő még börtönőr volt. Véleményünk. Neked, Szilvi, melyik tetszett jobban, a könyv vagy a film, és miért? Nekem a film tetszett jobban, mert a filmben úgy igazából megértettem, hogy miről szól, meg úgy a könyvben egy kicsit nehéz volt elképzelni a cuccokat, legalábbis nekem, és így jobban megértettem. Tehát voltak dolgok, amik felnőtt élettapasztalatot megköveteltek ahhoz, hogy el tudja az ember képzelni, és hát ezt a filmben egyszerűen elénk tették, és láttuk, hogy mi történik, nem kellett elképzelni. Nóri? Nekem mind a kettő tetszett igazából. Nem tudnám megmondani, hogy még volt a jobb. Nektek igazából ez volt az első olyan igazi találkozásotok a felnőtt fikció Igen. világával. Ugye ez volt az első olyan felnőtt fikció könyv, amit olvastunk, és hát észrevehető, hogy lassabb például a tempója, igaz? Tehát vannak különbségek. Igen. Most a young adult fiction és az adult fiction között te mit vettél észre? Nagy különbségeket? Hát először is az, hogy itt sokkal-sokkal kevesebb párbeszéd volt. Sokkal több volt a leírás, sokkal több volt az, hogy mesélt, és leírta, hogy mi hogy nézett ki, meg hogy ki hogy viselkedett, meg ilyesmik. És azokban a könyvekben, amiket inkább én olvasok, azokban meg az ilyesmi általában párbeszédből derül ki. Pörgősebbek, igaz? Igen. Az mondjuk igazából irritált is egy kicsit az elején, hogy az elején nagyon lassú volt, és nagyon kevés volt a párbeszéd. Én nem tudom, én szeretem a párbeszédeket, az úgy tetszik, nem tudom. Hogyha nekem véleményt kéne mondjak róla, akkor én nem tudnék egyértelműen választani, mert ez azon kevés filmek egyike, amikor olyan tökéletesen sikerült visszaadják a könyvet, Igen. hogy szinte mindent így képzeltem el. Igen. Annyira jók voltak a karakterválasztások is, a szereplők, a legutolsó mellékszereplőig annyira jók voltak egyszerűen, és annyira hülyen ábrázolták az egész világot, ezt az 1930-as évekbeli börtönvilágot, hogy gyönyörködtető volt egyszerűen a szemnek ezt az egészet végignézni. Nem hiába kapott Oscar jelölést ugye a legjobb hangért és a legjobb képért is. Igen. Tehát a fényképezés is zseniális volt, nagyon szép volt a megvilágítások, az egész, tehát a különböző jeleneteknek a megkomponálása, hogy ha az ember bárhol megállította volna a filmet, ott egy tökéletesen megkomponált fotót kap. Igen, viszont meg kell mondjam, engem egy picit irritált, hogy egy pár shotban úgy világították meg az embereket, hogy az egyik arca nagyon világos volt, a másik arca már szinte teljesen sötét volt, és nem látszott semmi. Az engem személyzetben mondjuk egy picit irritált. Ezek olyan helyen voltak, amikor bent a cellába voltak. Igen, és kintről a folyosóról jött a fény. Ezt a technikát olyan híres rendezők is használták, mint mondjuk Steven Spielberg, akitől nemrég láttuk a Schindler listáját, ugye, és ott is voltak ezek a nagyon éles kontrasztok. Értékelésünk. Szilvi, hanyasra értékelnéd a könyvet? A könyvet 9-esre, mert nekem egy kicsit lassan indult be, de különben nagyon tetszett. De a sztori jó volt, igaz? És a filmet? A filmet 10-re. Oké. Nóri? A könyvet én is 9-esre értékelném, mert egy-egy helyen kicsit előrelátható volt, tehát én már például a végét már elejétől fogva sejtettem, hogy mi lesz a vége. Viszont azon kívül jó könyv volt, tetszett nagyon a sztori, tetszettek a karakterek, úgyhogy 9-es. A filmre pedig szerintem oda is 9-est adok. A fény miatt? Azért, meg nem tudom, hogy... Tehát úgy érzed, hogy nem volt tökéletes. Igen.
Nem, a 10-es nekem azok csak a nagyon-nagyon-nagyon wow. Azt leszámítva nagyon jó film volt, és nagyon jó könyv is. Én a könyvet szintén 9-esre értékelem, ez egyértelműen nem Stephen King legjobb könyve, de egy nagyon jó könyv. A filmet pedig én 10-esre értékelem, amiatt, hogy mennyire jó filmadaptáció, és hogy mennyire ritka az ilyen, Igen. amit ennyire jól elkapjanak. A karakterek, a szereplők, a rendezés, a zene, minden ott volt. Nekem tökéletes könyvadaptáció. Tehát számomra ez nagyon-nagyon jó film volt, nagyon tetszett. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot. Követhettek bennünket Instagramon, Twitteren, Buy Me a Cafén, hallgathatjátok a podcastunkat, És feliratkozhattok. és találkozunk legközelebb. Itt a Two Generations csatornáján egy újabb videóval. Üdv a családnak, legyetek jók! Sziasztok! Sziasztok!